Menstruáció, mint 5. életjel. Sokszor nevezik az orvosok a nőknél a menstruációt az 5. életjelnek, mint például a pulzusod, a légzésed, a vérnyomásod és az alaptesthőmérsékleted is. És miért nevezik ennek? Mert a ciklusod a legérzékenyebb tükre az egészségi állapotodnak. Ha stresszes vagy, ha hormon problémád van, ha pazsmirigy gondjaid vannak, ha túledzed magadat, ha nem eszel eleget, a menstruációd mindig jelez. Sőt, van, hogy ő hamarabb jelez, mint bármilyen egyéb más tüneted jelentkezne. Tehát a rendszeres, egészséges ciklus azt mutatja, hogy a tested rendben van, jól működik, minden fontos tápanyagot megadsz neki, ápolod és óvod őt. Azonban, ha változik, akkor ez már egy figyelmeztetés, hogy valami nem jó, valami nem tetszik neki, szóval támogatást kér. Szóval nem győzöm hangsúlyozni, hogy a menstruáció nem csak egy menstruáció, hanem egy nagyon fontos egészségügyi mutató, szóval figyelj rá, mert rólad szól. Te figyelsz a menstruációdra? Írd meg kommentbe, vagy akár privátba is megírhatod nyugodtan.